Maratoni ülés tart a szerbiai köztársasági parlament, 40-nél is több napirendi pontot és a törvényekhez kapcsolódó több száz módosító indítványt vitatnak meg a képviselők, majd szavaznak is ezekről. Ebből a csokorból most néhány olyan jogszabályról lesz szó, amelyek mindennapi életünkre is jelentős hatással vannak. Ilyen a fogyasztóvédelmi törvény, amely a törvényalkotó szerint kiküszöböli az eddigi hiányosságokat és valós védelmet biztosít, főként a nagy üzletláncok túlzott haszonszerzési taktikáitól. A részletekről Újhelyi Ágost, a VMS köztársasági parlamenti képviselőjét kérdezem, aki aktívan részt vett a vitában. Szerbusz Ákos, köszöntelek a közügyekben. Jó estét kívánok, szerbusz! Nézzük, ez egy 2021-es relatív új törvény, mégis módosítani kellett. Nem is rossz törvény, de mégse állta ki az idő próbáját. Miért van ez így? Hát csak idézni tudom a képviselőtársamat, Kovács Elvirát, aki egyébként az Európai Uniós Integrációs Bizottságnak az elnöklője. Ő volt az, aki elsősorban felszólalt ezekkel a törvénycsomagokkal kapcsolatban. Ő elmondta azt, hogy nagyon fontos, hogy ezeket a törvényeket összhangba hozzuk az Európai Uniós előírásokkal, hiszen ugye Szerbia valamikor majd szeretne csatlakozni az Európai Unióhoz, és a feltétel az, hogy ezek összhangban legyenek, de van más indok is. Más indokokhoz például az tartozik, hogy szeretnénk egy olyan tisztességes piacot teremteni, ahol a becsületes munka és a jó minőségű termék az előnyt élvez a manipulációval és a tisztességtelen gyakorlattal szembe, de ez mellett még szeretnénk, hogyha egy biztonságos környezetet, gazdasági környezetet tudnánk előteremteni a családoknak a számára. Szemezgessünk akkor, mert jócskán van változás, ami azonnal megfog, ugye mesterséges intelligencia, amire 21-ben még biztos nem gondoltak, most már integrális része lesz. Ez valóban így van, a mesterséges intelligencia mellett ugye a digitalizáció az, amely az elmúlt 4-5 évben nagyon nagy változást hozott a számunkra. Hogyha csak egy 2-3 példát mondok, amennyiben keresünk valamilyen terméket, egy 5 legjobb könyvet például, vagy valami megoldásokat, akkor mindjárt a mesterséges intelligenciához fordulunk. Nem a Google-t és egyéb keresőmotorokba üssük be ezeket a címszavakat, hanem megkérjük a mesterséges intelligenciát arra, hogy tegyen erre például javaslatot. De el szeretném azt is mondani, hogy a Vajdasági Magyar Szövetség elnökének a kezdeményezésére kidolgozásra került a Vajdasági Magyar Mesterséges Intelligenciának a stratégiája, amely a 2026-tól 2033-as periódust öleli fel. Itt 14 szakember dolgozott ezen a mesterséges intelligencián, a stratégián. Azért is fontos ez, mert azt mutatja, hogy mi nem ölbetett kézzel vártuk ezt az új időszakot, hanem már felkészültünk rá. Joggal vetődik fel egyébként a kérdés, hogy a fogyasztóvédelem és a mesterséges intelligencia ez hogyan kapcsolódik össze. Hát úgy kapcsolódik össze, hogy a mesterséges intelligencia egyébként az algoritmusokat az elkereskedelemben befolyásolja, és ezek az algoritmusok dobálják fel azokat a különböző megoldásokat, amelyekre a fogyasztók rákeresnek. A fogyasztóknak a listáit ők állítják össze, árakat hasonlítanak össze, és azért fontos az, hogy a mesterséges intelligenciára is fel legyünk készülve, mert nagyban befolyásolja a fogyasztóvédelmet. De mindenki tudja, hogy rákeres valamire, utána 2 napig a telefonjára azok a reklámok jönnek. Nyilván ennek is korlátot kell valamilyen szinten szabni. Egy nagyon érdekes dolog kerül bevezetésre, a termékárak listája, amit kötelezik a láncokat, hogy bizony minden terméküket feltüntessék, mi mennyibe kerül. Mi ez mögötte az elgondolás? Miért jó ez egy felhasználónak, egy fogyasztónak? Ez elsősorban azért jó, mert sokszor azzal találkozunk, hogy feltüntetnek ezek a nagy láncok valamilyen nagyon nagy kedvezményeket, és a végén kiderül, hogy ezek nem is valós kedvezmények, és amikor bevezetik az áraikat ebbe a rendszerbe, akkor ezek rögzítve vannak, és a tisztességes és a jó gazdasági körülményeket teremti meg végül is ez a törvény, amennyiben elfogadjuk, már pedig azt gondolom, hogy el fogjuk fogadni, de emellett még számos más újítás is van. Itt még elmondanék még egy nagyon jó példát a Prosperitáti Alapítványnál is, ezt szeretném azért beemelni ebbe a történetbe, hogy miért jó az, hogy a hazai termelőket, mezőgazdasági gazdaságokat támogatjuk, azért, mert a hazai terméknek a minősége a sokkal megbízhatóbb, mint egy olcsó tömegimportnak
a minősége, és ezzel, hogy támogatjuk a hazai termelőket, végül is fogyasztóvédelmet valósítunk meg, mert a vásárló olyan eladótól fogja ezt vásárolni, aki névvel, arccal felvállalja a saját termékét, és ez egy sokkal jobb minőséget garantál. Sokat beszéltetek a szerbiai termék márkáról, hogy fel kellene tüntetni. Hogy áll ez most? Ez is folyamatban van egyébként, kidolgozás alatt van, egyelőre még nagyon gyermekcipőben jár, de azt gondolom, hogy ez a törvény elő fogja segíteni. Ez a törvény még egy olyan nagyon jó újítást vezetett be, amely arról szól, hogy ne hívj újítás, amely az elmúlt időszakban sajnos az volt a gyakorlat, hogy ezek a nagy láncok és kereskedők dömpinggel hívogatták az idősebb nyugdíjasokat, és folyamatosan valamit el szerettek volna nekik adni, zaklatták őket, és az a törvény ez lehetővé teszi azt, hogy amennyiben a nyugdíjasok feliratkoznak egy adatbázisba, akkor ennek köszönhetően megtiltásra kerül az, hogy őket zaklassák különböző árakkal, különböző termékekkel a jövőben. Nagyon sokat ír a sajtó a törvénnyel kapcsolatban a rejtett költségekről. Hát mindenki el tudja képzelni, mik is a rejtett költségek, ugye, amit nem tüntetnek fel, hát rejtett költség, de azért nagyon furfangosak tudnak lenni azok a kereskedők, vagy akár szolgáltatók, akik mindenfélét beépítgetnek az áraikba. Hogyan tud ez a törvény harcolni ez ellen? Ilyen nagyon fontos téma. Azt gondolom, hogy az elmúlt időszakban nem mindig tüntették fel a közvállalatok se az egységárat, most már ez kötelező lesz. A víz, a gáz, akár a villamosenergia fogyasztásnál is ez kötelező lesz, és nagyon fontos az is, hogy például ezek a szolgáltatók, illetve bárki más a felszólításra és egyéb kiküldött anyagra, papírra nem számolhatnak majd el külön költséget, úgyhogy az egység ár fogja garantálni azt, hogy rejtett költségeket az eladók nem fognak tudni felszámolni. De most mi van, ha mégis valami ilyesmit észlelünk? Ugye még szerb nyelven se mindig egyértelmű, ha valaki próbált már ezeket a szerződéseket végigolvasni, nemhogy olyannak, akinek magyar az anyanyelve, és hát valamilyen szinten a szerbet beszéli, erre valami megoldást tudtak találni. Valóban így van, a törvénynek a 12. szakasza garantálja azt, hogy az eladónak a szerb nyelv mellett a kisebbségi nyelven is fel kell tüntetnie egyébként például a használati utasítást, vagy pedig amennyiben a felhasználó reklamációt szeretne benyújtani, akkor azt benyújthatja kisebbségi nyelven is. Ez egy nagyon fontos szakasza a törvénynek, és azt gondolom, hogy ez az egyik olyan lényegi pontja, amely miatt a Vajdasági Magyar Szövetség támogatta ezt a törvényt, de ha már a reklamációknál tartunk, akkor még el kell azt is mondanom, hogy itt az új törvénynek köszönhetően bevezetésre kerül a mediáció is, amely azt látja elő, hogy amennyiben az ügyfél vagy a vásárló kap egy olyan terméket, amely esetleg sérül, de mégis használható, akkor azt meg tud egyezni egy jogászon keresztül az eladóval, kérhet bizonyos akciót, bizonyos árleszállítást erre a termékre, és ennek köszönhetően nem kell, hogy visszajuttassa ezt a terméket, hanem az eladó engedni fog az árból. Tehát magyarán, hogyha meg van húzva a frigider oldala, akkor ha adnak egy 20% engedményt, maradhat nálam, de mi van akkor, hogyha nem a termékkel van baj, hanem egyszerűen én nem tudom használni. Ugye itt mindig ez a visszajuttatás, visszaszállítás, mikor veszik vissza, milyen körülmények között, ezt most sikerült egy keretbe foglalni? Igen, nagyon jó a kérdés. Ez most úgy van rögzítve, hogy 14 napon belül
amennyiben a vásárló nincs megelégedve a termékével, tehát ez nem azt jelenti, hogy vesz egy sütőt, és akkor 10 napig használta, majd 10 nap után ráon és visszaküldi, hanem amennyiben a fizikai okok miatt nem tudja beépíteni, nagyobbat vett, kisebbet vett, akkor 14 napja van arra, hogy ezt visszajuttassa, az eladó köteles visszafizetni a teljes árat, és a teljes ár mellett még a szállítási költséget is köteles, hogy kifizesse, amely az elmúlt időszakban egyébként nem volt gyakorlat. Nézzük csak még, hogy mikor szavaztok erről a törvényről, és mikor lép hatályba. Erről a törvényről holnap fogunk szavazni, mivel körülbelül 250 módosító indítvány érkezett az elmúlt időszakban az összes törvényre, és csak most érünk a végéig. Hát ez most egy 8 napos türelmi időnek kell elmúlnia, miután ez a törvény majd életbe fog lépni. Akkor további jó munkát kívánok a 250 szavazáshoz, és hát meglátjuk, hogyan működik a módosítás. Köszönöm, hogy a vendégem voltál. Köszönöm szépen a lehetőséget.